if you talk to the Ukrainian delegation that has been conducting these negotiations, they would assess that we've made more progress in the last 8 or 9 weeks than we've made in the last 4 years. And so I'm going to take that as a positive and hope that we can continue and build on that success. Если без сомнения угрожают энергобезопасности и этих стран, да и европейского континента в целом. Эта акция киевского режима вызвала справедливое возмущение венгерских и словацких властей. Они расценили подобные действия киевского режима как прямое посягательство на их суверенитет. Nyíltan, világosan, egyenesen, indulatmentesen kell mondani, hogy az ukrán elnök hazudik. A helyzet az, hogy holnap újra tudnák indítani a kőolajvezetéket. Önmagában a vezetéket nem érte találat, egy tárolóegységet ért találat, ezt néhány nap alatt ki is lehetett javítani. Erről tájékoztatták is a MOLT annak idején, úgyhogy semmi akadálya nincs a vezeték megindításának, kizárólag az ukrán vezetésen múlik. Magyarország nem tud más tenni, csak válaszintézkedéseket tesz és tett. Považujem konanie ukrajinského prezidenta za nepriateľské voči Slovenskej republike. Konanie, ktoré nás logisticky výrazne poškodzuje a spôsobuje nám problémy najmä spoločnosti Slovnaft pri zabezpečovaní iných dodávok ropy z iných častí sveta, nehovoriac o tom, že sme museli na vláde vyhlásiť stav ropnej núdze a že čerpáme ropu už zo štátnych hmotných rezerv.